Az Andersen számomra egy kulturális sok volt. Ugye én 1990 januárjában kezdtem ott dolgozni, én előtte rövid időt dolgoztam egy ilyen szocialista nagyvállalatnál, ahol az volt a szabály, hogy ahhoz, hogy vasárnap bemenjél vagy a hétvégén dolgozni, az vezérigazgatói engedély kell. Az Andersennél meg az volt, hogy ahhoz kellett vezérigazgatói engedély, hogy ne menjél be dolgozni vasárnap. Az én szakmámat az Arthur Andersennél tanultam, azt, hogy hogyan kell dolgozni, ott tanultam, tehát a munka morált, a munkához való hozzáállást, a szakma alapjait, a szakmai tisztességet, tehát mindezeket a dolgokat. Az Arthur Andersennek az volt a filozófiája, hogy mi vagyunk a legjobbak. Ezt minden módon próbálta tudatosítani az emberekben, és egyébként ezt át is éltük, tehát volt egy olyan önérzetünk, hogy mi vagyunk a legjobbak ebben az iparágban. Hát 2002-ben én először azt hittem, hogy ennek a szakmának a könyvvizsgálatnak vége, tehát ezt hittem most ennyi volt, el lehet írni, erre soha többet nem lesz szükség. Aztán meggyőztek arról, hogy de ebben azért még van fantázia. A 3 másik Big Four-tól, vagy akkor már Big Four-tól volt partneri ajánlatom, ezek közül én az Ernst & Youngot választottam, többek között azért, mert az egész magyarországi audit és adó részleg is odament. Hát ugye én a partnerként kerültem az Ernst & Younghoz 2002-ben, és aztán ott 2006-ban talán engem választottak managing partnerré, tehát mondjuk vezérigazgatóvá, és ez 2015-ig tartott ez az időszak, tehát 9 évig. Én azt gondolom, hogy az Ernst & Young Magyarországon egyébként kétféle transformáció ment ezáltal keresztül. Egyrészt összeolvadt az Andersen és az Ernst & Young, ami két egészen más üzleti modell volt, két egészen más kultúra, és nemzetközi esedett az Ernst & Young, amely egy ilyen lokális franchise-okból álló cég volt. Egyébként meg szerintem nagyon sok dolgot átvett az Andersentől, nagyon sok dolgot megtartotta saját kultúrájából, és ezért egy olyan ötvözet alakult ki, amiben azt gondolom, hogy a 90%-át a jó dolgoknak mind a két oldalról meg tudta tartani. Az igazság, hogy egy picit erre számítottam, még korábban, mielőtt, hogy ez megtörtént. Maga az érzés, hogy a brand újraéled, hogy ez a cég nem halt meg teljesen, hogy annak a gyökerein egy új partnership és egy új tanácsadó cég jön létre, ez egy nagyon jó érzés volt.